5 random tény, amit valószínűleg nem tudtál rólam. Az első, hogy 14 éves koromban kezdtem el modellkedni. Akkoriban még nagyon nagy szám volt a Tyra Banks-es Top Model Eszek című sorozat, és én ennek a sorozatnak a hatására kezdtem el a modellkedést. Először csak hostess munkáim, fotózásaim, divatbemutatóim, majd később reklámfilm forgatásokon vettem részt, mai napig csinálom, és egyszerűen imádom. A második, hogy szeretek fesztiválozni, voltam már a Balaton Soundon, az Exiten, a Deja Vu-n, a Színen, viszont bakancslistámon van az EFOT, illetve nagyon szeretnék egyszer eljutni Tomorrowlandre. A harmadik, hogy gyűjtöm a régi retro cuccokat. Vannak videókazettáim, régi bögréim, illetve vannak ilyen kis kávés csészeszettjeim. Imádom őket, nem tudom, hogy miért vonzódom ennyire ezekhez a régi dolgokhoz, de annyira cukik. A negyedik, hogy nagyon szeretem a tetoválásokat. Nekem is van egy tetoválásom, viszont amikor elkezdtem modellkedni, egyáltalán nem volt elfogadott az, hogyha van, akinek van tetoválása vagy piercingje, és egyébként voltak olyan munkáim, amikben hátráltató tényező volt az, hogy van egy tetoválásom, viszont tervezek az ujjaimra tetoválásokat, de szerintem nagyon menő az, hogyha valaki az egész karját vagy az egész testét kitetováltatja, és ezzel is kifejezi önmagát. Én nagyon szeretem. És az ötödik, hogy imádok vezetni, viszont amikor vizsgáról van szó, akkor én teljesen bepánikolok, és elfelejtek mindent, és ugyanez volt a forgalmi vizsgánál is, hogy emlékszem az első vizsgámnál, annyira remegtek a kezeim meg a lábaim, hogy nem tudtam beindítani az autót, vagy ha beindítottam, akkor állandóan lefulladtam, és annyira pánikba voltam ettől, de ennek ellenére nagyon szeretek vezetni. Most viszont te jössz, írd meg kommentben, hogy mi az a tulajdonságod, amit nagyon kevesen vagy senki sem tud rólad.